Már megint lebukott egy bekötött szemű speedrunnál, hogy igazából végiglátta, amit csinált. Egy indonéz Valorant esportoló ezúttal Netflix.exe-nek próbálta álcázni a csaló programját, egy magyar Warzone streamer pedig még egy Warzone csoportban is menőzött a nyilvánvalóan csalással elért 39-es kőrekordjával. Igen, visszatért a csalók, akik élőben buktak le sorozat, ma az Unibet támogatásával újabb streamereket, videósokat és esportolókat mutatok be nektek, akik élőadásban buktak le a próbálkozásaikkal. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Az, hogy ezután az eset után elkezdett magyarázkodni is, hogy mi történt pontosan, hogy itt volt egy downolt ellenfél, ez igaz, és hogy meglátta és pánik lőni kezdett, aztán elszaladt, és akkor pont ott jött a másik. Bro, rank 1 játékos vagy, több különböző szezonban is. Azt akarod, hogy elhiggyem, hogy pánik lőttél? És ha pánik lősz, akkor miért követed végig az ellenfelet és ugrasz ki a házból, hogy rálőj? Az egyetlen magyarázat az, hogy wallhackelt, látta a falon át, hogy fut egy ellenfél, és teljesen stratégikus döntést hozott. Az élő ellenfél veszélyesebb, mint a fekvő, először vele foglalkozik. Aztán nyilván a nagy hír vele kapcsolatban, hogy nem sokkal ezután bannolták is, ez összesen amúgy már a 4. banja, és remélhetőleg most már a végleges. Twitchen minden nyomot törölt magáról, a csatornája még fent van, amikor ezt a videót írom, de semmi volt, semmi klip, semmit nem hagyott fenn. A következő csaló egyszerűen annyira csodálatosan buta, annyira hihetetlenül könnyen buktatta le magát, hogy a streamer karrierje konkrétan egy napig tartott. Igen, a legelső streamjén megpróbálta bemutatni magát Super Tarkov játékosnak, és elfelejtette, hogy mennyire egyértelműen látszik, hogy csal. Oké, az egész sztorit én is Veribetskev csatornáján láttam, ő fedezte fel ezt a csalót, és ha elsőre ránézel a streamjére, és csak felületes ismereteid vannak a Tarkovról, akkor az inventoria nélkül nem is feltétlenül tűnik fel, hogy csal. Viszont elég egyszer megnyitni az inventorit, hogy lásd a sisakját. Igen, a játékban a legjobb fejvédelmet nyújtó killamaszkban van. Ez tök jó, ugye ezzel tudja védeni magát, csak hogy egy fontos kitétele, az ára ennek a védelemnek az, hogy normál esetben csak így látsz ki belőle. Az ő streamje pedig így néz ki. Nyilván a Tarkov egyik népszerű csalás, hogy kiveszik ezt az overlay-t, így megkapod a maximális védelmet, annélkül, hogy bármit fel kellene adnod. Nyilván kezdő csaló streamer létére erről megfelejtkezett. Azóta a Twitch accountja természetesen eltűnt, nem is bannolták, ő maga törölte magát az eset után, és nem valószínű, hogy valaha is megpróbálna újra belevágni a streamelésbe. Viktornak köszönöm, hogy emlékeztetett Kékvid esetére 2020-ból. Kékvid egy feltörekvő Fortnite játékos volt ekkoriban, a nagy lezárások idején. Csupán 14 éves volt, de már 50 000-en követték Twitchen és YouTube-on is, és a legnagyobb Fortnite versenyek esélyese volt. Egészen addig, míg május 14-én egy bajnokság élő közvetítése közben egyszer csak váratlanul bannolták. A vád látszólag egyértelmű volt, csaló programokat használt. Korábban voltak is, akik láttak gyanús pillanatokat a streamjain, voltak olyan feltöltött és aztán törölt videói, ahol állítása szerint rekord gyorsan tud építményeket szerkeszteni, amikre nyilvánvalóan csak akkor van esélye, valahogy a görgőre meppeli az edit gombot. Viszont az igazi füstölgő puskacsövet Serpent találta meg Kékvid egyik honfitársa. Ő ugyanis egy ilyen csalásokat lebuktató akció keretein belül anonim ráírt egy csalásokat árusító oldalra, szeretne tőlük csalásokat venni, mit ajánlanak. A szolgáltató megemlítette, hogy az ő csalásaik a legtutibbak, nem lehet velük lebukni, múltkor valaki még bajnokságot is nyert a csalásaikkal. Ez még Kékvid bannolása előtt volt, amikor már tényleg nyert egyszer. Amikor Serpent megkérdezte, ki ez az illető, nyilván titkolták, viszont azt megosztották, hogy konkrétan miket használt. És nézzenek oda, ennek tudatában, ha megnézzük Kékvid asztalán az ikonokat, hirtelen sok furcsa program ismerős lesz. Sajnos ennél jobb felbontású képem nekem sincs, hogy egy kicsit nehezen látható, hanem hunyorítasz és nézem nagyon közelről, de igen, Kékvid asztalán pont a megnevezett programok rövidítésével ellátott ikonok voltak láthatók. Kékvid azóta egy nagy Twitter tirádára is ment, ahol elmesélt, hogy ez a ban mennyire depressziót okozott neki, és milyen borzasztóan van, és hogy az Epic mennyire gonosz, hogy elveszi a lehetőséget a fiataloktól, akik népszerűvé tették a játékot, és hogy oldják fel a bant, hogy játszasson, de az a helyzet, hogy az Epic kifejezetten hálás azoknak a gyerekeknek, streamereknek, akik híresítették a játékot, és jól bánik velük. Csak azokkal nem, akik csaltak. És mindig ez a tanulság ennek a csalás dolognak. Ha nem tudod elfogadni, milyen lesz, amikor lebuksz, akkor ne kezdj el csalni. A következő csaló megint egy e-sportoló, csak épp sokkal aktuálisabb eset a C2-ből. Idén januárban bannolták az EPL-ből a The Prodigies egész csapatát, látszólag egyetlen csapattag Konz csalása miatt. A konkrétumokról ilyenkor nem szokott sokat beszélni az EPL, viszont egy Counter-Strike-hoz sokkal jobban értő youtuber, Crispy CS egy részletesebb elemző videót csinált az egyik meccsükről, a Mouse Akadémia csapata a Mouse NXT ellen játszottról, amiben elég feltűnő Konz hogyan is csalt. Nos, azt még játékkal keveset játszók is bizonyára tudják, hogy a Counter-Strike egyik legfontosabb
kulcseleme az info. Az, hogy a pályát járva folyamatosan ellenőriz minden lehetséges vonalat, minden búvóhelyet. Próbáld meg mindig a legjobban tudni, hol jár az ellenfél csapat, mi épp a stratégiájuk, hogy megfelelően védekezhess ellene. Kozz már eleve feltűnően ezt nem csinálja jól. Amikor ellenőriz egy folyosót, csak úgy odapillan, nem tartja rá a megfelelő vonalakra. Ez mondjuk nem is feltétlenül lenne annyira feltűnő egy harmadosztályú csapatban, nyilván nem játszanak olyan jól, mint a legprofibbak, de azért tényleg fura ezen a szinten is. Viszont aztán észre lehet venni valami érdekeset. Amikor tényleg jönnek ellenfelek, akkor nagyon ellenőriz, akkor nagyon pontos, akkor nagyon defenzív. Ha épp a rással az ellenfél csapat, hátul áll meg és úgy nézi a kijáratokat. Ha viszont épp nem rássolnak, bátran előre megy és támadó pozíciót vesz fel, mintha tudná, mikor jönnek az ellenfelek és mikor nem. De a legárulkodóbb mégis ez a jelenet. Épp kinéz egy járaton és teliben rácéloz az egyik ellenfélre a doboz mögött. Oké, akár még véletlen is lehetne, de aztán, ahogy elindulnak felé, ő szépen visszahúzódik, pont amikor elindulnának, és még nem veszik őt észre, megvárja, míg elmennek mellette, és aztán pont ahogy elhagyják, gyorsan elindul, lustán körülnézeget a kijáratokon, aztán valamiért pont visszafordul, amikor már látható a két ellenfél, akik aztán mégis őt lövik le. És mondom már, közepesen szakértő szemek számára is feltűnő, mennyire tele vannak a meccsei ilyen jelenetekkel, nyilván az EPL-ban pedig ezek után magáért is beszél. Az a vicces a dologban, hogy még ennyi információval felszerelkezve sem tudta megnyerni ezeket a párharcokat, viszont az a szomorú, hogy elképzelhető, hogy a csapattársai nem is tudtak erről az egészről, és őket is átverte, mégis most rájuk is rá lett sütve a csalás támogatása jelző, akár így volt, akár nem. A következő listaelemet egy nagyon különleges szándékkal helyeztem ide. Mielőtt bármit mondanék rólam, Stracciatella küldte ezt a videót Discordon, egy rövid 4,5 perces összeállítás Dynamic-tól a YouTube-on. A címe eleve az, hogy A Hacker Hunter Exposed Me for Cheating, tehát egy csalóvadász lebuktatott, hogy csalok. Nem játszom be az egész videót nyilván, csak nézzétek az első fél percet belőle. Azt hihetnéd, hogy igen, ez tutifix egy csaló, viszont pont azért akarom őt kiemelni ebben a videóban, aminek a címe már azért régóta tudjátok, hogy nem azt jelenti, hogy mindenki 100% csaló ebben a videóban, hanem hogy csalásgyanús klippeket nézünk, aminek a többsége tényleg csalás, szóval azért akarom őt kiemelni, mert egy nagyon szembeötlő példája annak a különbségnek, ami a szimpla flicking, tehát az ilyen rántások és az aimbot között van. Dynamic ugyanis egy kifejezett flicker, és szándékosan próbál olyan helyzeteket keresni, ahol csinálhat ilyen flickeket, hogy megöl valakit, és utána gyorsan átrántja egy másik emberre, akiről nagyjából sejti, hogy ott lesz. Eleve, ezek mögött nagyon sok-sok órányi stream van, amiből 4,5 percben vágtak ki a legjobbakat, de nézzétek csak, amikor átránt, totál rossz helyre ránt egy csomószor elsőre, és nem mindig ugyanarra a rossz helyre, hanem mindig máshova. Pontosan így néz ki, ha valaki csak rántani próbál, aztán korrigál, és kiválogatja azokat, amik összejöttek. Ahogy egyre többször néztem meg ezt a videót, egyre több gyilát vettem észre, hogy ez nem aimbot. Túlságosan sok a random hibázás a rántásokban, és nagyon sok ilyen csalós klippet nézek, ahol az emberek meg vannak győződve, hogy ez vagy az csalás, mert felületesen, egyszer-kétszer megnézve tényleg csak azt látod, hogy lövés közben ránt. De vannak sokan, akik direkt ilyen csalásnak tűnő pillanatokat akarnak elkapni, és mondjuk 100-ból egyszer sikerül, azokat meg összevágják. Úgyhogy szerintem nem. Dynamic nem csaló. Már nem is tudom, hanyadik részében ennek a sorozatnak foglalkoztam azzal a legendás indiai e-sportolóval, Forsakennel, aki egy nagy LAN versenyen bukott le csalással, és kiderült, hogy a gépén szimplán Word.exe-nek álcázta a csalóprogramot. Ahogy arra a Dreber Voyage felhívta a figyelmemet a Discordon, az indonéz Valorant e-sport szintéren akad egy trónkövetelő, mégpedig a Tokyo Revengers csapat, igen, de nincs közük az animéhez, egyik tagja Mika személyében. Történt ugyanis, hogy a Valorant Challengers indonéz kiadásának egyik kommentátora Rerebin Toron megosztott egy képet az Instagramon, ami állítása szerint az egyik játékos gépéről származik. Itt egy Fantech audio mappát láthatunk, benne olyan fájlokkal, ami full hihető, hogy az amúgy az audio eszközeiről ismert márka driverei legyenek. Csak hogy van itt két gyanús fájl, egy netflix.exe és egy valtut.txt, és véletlenül Valorant tutorial.txt.
Ebben a szövegfájlban pedig instrukciók láthatók, hogyan használd a csaló programot. Azóta a játékos Mika beismerte, hogy bár valóban megtalálható a gépén a csalás, az sok-sok hónappal korábban került oda, régen játszott csalásokkal, ám professzionális környezetben soha nem használta, és mint ilyen a Riot csalás szűrőjén is átment. Ismerve amúgy a Riotot és főleg a Valoranthoz kapcsolódó nagyon komoly anti-cheatjeit, hajlok arra, hogy higgyek neki, de azért mégiscsak gyanús, hogy itt van ez a fájl, és persze B. rohadtul vicces, hogy Netflix.exe-nek nevezte el. Az előző rész alatt Mr. Nobody kommentben is jelezte, hogy Aiden Ross átverésével kéne foglalkozni a következő részben, mármint nem Aiden Ross volt az átverő, hanem az egyik zenész sztárvendége, 21 Savage. Oké, nem kis nevekről van azért szó. 21 Savage a mai hip-hop egyik meghatározó alakja, a Grammy díja mellett rengeteg egyéb Grammy jelölése van, rengeteg toplistás lemez, stb. Aiden Ross pedig a kikre átvonult streamerek egyik legsikeresebbike, átlagban is több tízezres nézettséggel fut minden streamje. Az most mindegy, milyen minőségben. Na de, hogy jön össze a kettő? Aiden Ross meg a többi streamer ebben a körben, ide tartozik Kai Cenat, meg iShowSpeed, meg ilyenek, azok próbálnak egymásról licitálni, hogy mindenféle sztárvendégeket hívnak meg jó pénzért, többnyire zenészeket, és velük próbálnak agyhalott módra beszélgetni egy pár órát, a nézők meg nézik, mert milyen vicces, hogy a Nicki Minaj ott ül a Twitch-en, vagy Quicken, vagy akárhol. Aiden Ross meghívta 21 Savage-re, és kitalálták, hogy fogadjanak nagy tétekben, és a világ legegyszerűbb szerencsejátékát választották. Kicsapnak egy paklikártyát az asztalra, húznak belőle lapokat, aki a nagyobbat húzza, az nyer. Ennyi. A fogadás elején Savage kibont egy vadi új paklikártyát. Jogos, nagy tétnél muszáj bolti origináltat használni, aztán fogja, odaadja az egyik emberének, hogy keverje meg, aki visszaadja megkeverve. Itt már mindenkinek gyanús, remélem. Aztán kiszórják az asztalra és elkezdik a játékot. Amikor Aiden nem néz oda, Savage embere rámutat egy-egy kártyára, ami, mint az Isten, szinte mindig valamilyen képes kártya. Aha, oké. Összességében $120,000 nyert Savage ezzel a trükkel, de amilyen hülye, otthagyta a kártyákat szerte szét, úgyhogy amikor a chat szólt Aiden Rossnak, hogy mi történt, megnézte a kártyákat, és felfedezték, hogy az összes képes kártyán pici, körömmel jelzett jelölések voltak a szélükön. Hát mit nem mondjak, utána kicsit fagyos volt a hangulat a streamen, de a legviccesebb az egyik komment volt, ami Ludwig ezzel foglalkozó videója alatt volt, amiben bele se gondoltam, vajon hány híres rapperrel játszott már Savage ilyet és nyert sok pénzt, akik most ebből mind rájöhettek, hogy amúgy ő végig átverte őket és csalt. Zseniális az egész helyzet, elképesztően nevetséges, hogy egy ilyen livestream kellett, hogy lebukjon bele, mert ennyire nem figyel. Na de, térjünk rá a borító képre és Queen Ponzolot bekötött szemű Monster Hunter speedrunjára, ami az utóbbi hetek nagy csalós botránya a Twitch-en. Tehát adott Queen Ponzolot egy kisebb Twitch streamer, aki többnyire Monster Huntert, annak is a legújabb részét, a World-et szokta streamelni, amiben amúgy kifejezetten kiemelkedő játékos, és még kiemelkedőbb egy konkrét bossban, Alatreonban. Miután már több ezerszer végzett vele, és ez nem tudod, tényleg 4000 fölött van a killjeinek száma, úgy volt vele, hogy ezt most már bekötött szemmel is meg tudná csinálni, úgyhogy kipróbált a streamen, megye. Na most, a bekötött szemű vak, vagyis blind speedrunoknak nagy hagyománya van. Már én is foglalkoztam egy ilyen híres esettel, amiről kiderült, hogy a streamer végig látott, meg a borítóképpen is szerepelt már ez, és amúgy amikor valaki ezt így legit megcsinálja, az tényleg elképesztő teljesítmény. Legtöbbször ez azt jelenti, hogy csak a hangvisszajelzések és a pálya korlátai alapján tudod, merre jársz épp, mit csinálsz, és rengeteg gyakorlást igényel. Ehhez képest Queen Ponzolat kihívása nem annyira nagy mondjuk, mint egy egész játék végigjátszása. A Monster Hunterben ugyanis, mint sok más ilyen külső nézetes akció kalandjátékban, létezik lock-on, vagyis a célkereszt végig a szörnyön marad, neki csak a megfelelő kitéréseket és ütéseket kell csinálnia, reagálni a boss mozgásaira, túlélni és lecsapni. Kezdjük azzal, hogy az anyag, amivel bekötötte a szemét, eleve olyan vékony, hogy látszik, mikor felveszi, hogy teljesen átlátszik rajta egy mögötte lévő lámpa fénye. Nem elképzelhetetlen, hogy egy rendesen felhúzott fényerejű monitorképe simán látszik. Vagy ha nem simán, de eléggé ahhoz, hogy egy tapasztalt játékos lenyomjon egy bosst. De a legviccesebb. Hiába létezik a lock-on funkció a játékban, és így már volt, aki lenyomta ezt a boss vakon, Ponzolot nem használja ezt a funkciót. Akkor mégis honnan tudja, hogy hol van a boss? Hang alapján ez 100%-ban lehetetlen eldönteni. A hang alapján esetleg meg lehet állapítani, hogy milyen támadásra készül a szörny. Ha minden támadásnak van ilyen hangelőjele, de az irányát képtelen vagy konzisztensen rendesen észrevenni. De a másik legárulkodóbb jelet Carl Jobs emelte ki egy videójában. You can break its horns, disrupt its control over the elements.
Oké, lehet nem feltűnő, de látjátok, hogy véletlenül az inventory megnyitása közben feljebb tolja a kamerát, ami túlságosan felfele néz. Ez egy látójátékos zavar, szóval nyilván megigazítja a kamerát úgy, hogy lássa az ellenfelet. De ezen a ponton megigazítani a kamerát, hogy normálisan nézzen, csak akkor indokolt, ha látod, hogy mi történik. És látni akarod, hogy mi történik. Ha nem látod, hogy el van fordulva a kamera, eszedbe sem jutna megigazítani. Ezekre mások is felhívták Quinn Panzolat figyelmét, úgyhogy újra csinálta a Vax speedrun, ezúttal egy másik szemfedővel, ami egy ilyen jobban rejtő szemfedő volt, és közben megmutatta az eredetit, hogy azon nem is látszik át a fény, de látszott, hogy eddigre valahogy összevarta és belevart egy anyagot, hogy ne látszan át, de ezen a ponton igazából már mindegy is. Ha tényleg meg akarta volna csinálni vakon ezt a bosszt, akkor nem próbálkozott volna ennyire nyilvánvalóan kamu módszerrel a legelején. Annyi bizonyíték szól az első run ellen, hogy nem is lehet épeszű érveket találni arra, hogy miért csinálta így, azon kívül, hogy el akarta csalni. Ami amúgy pedig kár, mert tényleg egy ügyes játékosról van szó, aki ügyes a játékban, és valószínűleg, ha rendesen utána nézett volna, és megpróbálta volna, idővel sikerült volna neki rendesen is ez a fight bekötött szemmel. Így viszont már minden további próbálkozása csak a csalás árnyékában létezhet. Szeretnék a sorozat minden rajongójától elnézést kérni, hogy ebben a mai videóban csak 9 listállam volt. Sajnos a 10., akit beválogattam, egy Pokémon speedrun csaló volt, és nagyjából csak az ő esetét elmagyarázni annyi idő lett volna, mint az összes többi együtt, és ráadásul végig annyira mélyen technikai részleteket kellett volna magyaráznom, hogy úgy gondoltam, inkább megkímélek titeket ettől, magamat meg attól, hogy unalmatokban elkattintotok, úgyhogy ezért inkább kihagyom. Nyilvános kövezésemet keddenként és csütörtökönként este 6 és 10 között végezhetitek a Twitch és a YouTube streameken a chaten. Megérdemlem, gyertek nyugodtan. Ha esetleg elfelejtenétek, mikor kezdődnek a streamek, gyertek a Discord szerverre, meg amúgy azért is, mert ha küldeni akartok klippeket, akkor ezen a szerveren van egy videóba klippek csatorna, ahol szoktam ezeket nézni, úgyhogy gyertek, tök jó lesz. Mint mindig most is sokat segít, ha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, meg követtek mindenféle egyéb helyeken, TikTokon, Threads-en, Instán, stb. Várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.